Várjál. Várjál, most itt valamit elbasztam. Na hello srácok, megjöttünk, ez az 0. nap, mondjuk így, kezdjük a 0. nappal. Egy szép 5 órás repülés után megérkeztünk Gran Canariára. Pólós idő van. 19 fok, árnyékos, mert este 80. Úgyhogy reggel 7-ig valamit kitalálunk, valahol megalszunk, és akkor reggel 7-kor a másik gépünkkel elhúzunk La Gomerára, ahol megkezdjük a pályafutásunkat. További bejelentkezésnél majd figyeljétek a oldalat. Igen. Hát gyerekek, amit lehet látni, ez már a Gomera szigetnek a árnyoldala. Ugye vulkanikus kőzet, reméljük nem most fog még egyszer kitörni a vulkán. A pilóta döntöget, azt hiszi, hogy Superbike harcos. Te atya jó Isten. Itt lesz az emelkedés, meg lefelé menetel. Hát nem akarok senkit idegesíteni, de megjöttünk a senki földjére. Tehát itt száll le a repülő. Lófasz, semmi, hegyek. Van egy épület, ebbe majd bemegyünk. Aztán valamerre elindulunk, fogalmam sincs, hogy még merre. Hát gyerekek, el kell, hogy mondjam, hogy az így néz ki a sziget. Hát nem csak itt, hát szerintem mindenhol úgy nagyjából. Vannak itt lent ilyen kisebb falvak, vagy a tököm tudja mik ezek, meg ott. Most durván egy ilyen 3,5 kilométerre vagyunk. Honnan vagyunk 3-ra? Erőn. Nem Sebastiántól, a másiktól. San Diego-tól, vagy mit tudom? Santiago-tól. Most oda elbaktatunk. Felveszünk egy-két dolgot, amire szükségünk lehet. A továbbiakban aztán majd meglássuk, hogy merre visszazudunk, majd bejelentkezünk, szavaztok. Na, megtaláltuk az első túraútvonalat. Nagyon fasza. Mondhatni azt is, hogy nagyon fasza, de nem az. Sziasztok! Itt vagyunk a GR 132-es útvonalon, Zsolti barátommal. Hát egy kicsit meglepetésként ért minket, hogy 30 fok van. Mondjuk ezt mondták is a helyiek, hogy a telefon 20 fokot ír, de az nem 20 fok. Úgyhogy most föl kell írjunk majd egészen. Mindjárt mutatom. Mögöttem a hegyre fel kell érjünk, be kell osszuk a vizet, aztán megpróbálunk jégkrémet szerezni, és akkor folytatjuk. Megkérdezzük Zsoltit. Zsolti, hogy érzed magad? Nagyon jó vagyok. Örülsz, hogy elhívtalak? Kurva jó. Jó. Na hello gyerekek! Ott voltunk lent, azon a parton. A két ökör. Elindultunk arra föl a hegyre. Ott fölmentünk, azon az alagúton átjöttünk, ami ott van. És akkor itt ezen az úton tök, ide fölsétáltunk. Ami körülbelül a faszom tudja, de sok kilométer. Holott, most, hogy ide fölértünk, onnan a strandról csak egyenesen el kellett volna ide jönnünk, idáig, és itt egy lépcső vezet föl, és spóroltunk volna legalább egy 10-15 kilométert. Na, aki hülye, az így jár.
azért megbaszta az anyját. Gyerekek, erre a fajta talajra nincsen felkészülés Magyarországon, meg erre a melegre. Amikor februárban 32-35 fok tűzi a fejedet, vízvételi lehetőség 20-30-40 kilométeren belül nincs, baromira be kell hozd azt a 1,5-2 litert, amit magaddal hozol. Végig ilyen sziklás, ilyen geci, le, föl. Úgy, hogy nem is tudom, szerintem milyen 2000-2500 szint különbségek vannak. És ezt ilyen 2,5-3 óránként le, aztán utána megint föl, megint le, megint föl. Úgyhogy ez tényleg emberpróbáló, és ez még csak az első nap, úgyhogy 24 órája nem aludtunk. Mi lesz még ezután? Sziasztok! Itt vagyunk egy nagyon klassz kis hegyi faluba. Egy picikét ettünk is. Aztán egy nagyon picit majd el fogunk menni busszal. Van egy ilyen lokálbusz. És akkor onnan meg elmegyünk egy nemzeti parkhoz. És akkor szépen kitaláljuk, hogy hol alszunk. Egyelőre még nincs meg az alvóhely, de addig is egy picit élvezzük a napsütést. Megkezdtük a mai napi hegyes etapunkat. Zsolti barátom jön fölfele szépen, aztán igyekszünk keresni valami jó helyet majd az alvásra. Elvileg majd tudunk tüzet is rakni valahol, mert amúgy útközben néztük, hogy sok helyen van olyan hely, ahol lehet tüzet rakni. Úgyhogy most megint egész jól feljöttünk, és akkor szépen haladunk tovább egy pár kilométert, és műúton, aztán becsatlakozunk egy túraútra. Újra a hegyekbe kaptatunk fölfele. Keresünk majd ott a csúcson egy erdei útot, ami majd lefelé vezet. Hát gyerekek, szép, de nem egyszerű. Itt azért van már kilométer a lábunkba. Az a helyzet, hogy remélhetőleg, de nem 100%-os, innen már elméletileg La Cedróba csak lefelé vezet az utunk. Kérlek szépen, ez a vulkánsziget, ez a Kréta és a Júda kör között jött létre a vulkán kitörés alatt, ami körülbelül egy 300-400 méterrel volt a tengerszint alatt. Most viszont a legmagasabb pontja nagyjából 1500 és 1600 méter közé tehető. Itt mindent, amit láttok, meg amit mi is tapasztalunk, az évmilliók során alakult ki. A fákon ez a moha, amit lóg le, hát ez sem kétnapos. Mondhatnám, hogy több száz vagy ezer évesek. Úgyhogy mi hova
oda föl. Hát igazság szerint, hogy miből alakul ki az élet. Itt erre akarok kiukadni. Egy madár ide szállt, pottyantott egyet, abból kiment a mag. A port ide fújta a szél, tengeri áramlások, és évmilliók során kialakult ez a csodálatos túrahely, aminek most mi is részese lehetünk. Kedves barátommal, itt jön mögöttem. Most én tartom a tempót, mert ha ő tartja, akkor én nem érem utol soha. Sziasztok! Megérkeztünk a mai szállásunkra, találtunk egy kis kempinget itt fönt a hegyen. Nem sok extra van egy pottyantós fűszer, meg egy, mutatom nektek, egy ilyen hideg vizes zuhanyzó. Célnak megfelel, aki már napok óta nem fürdött, annak teljesen jó, úgy mint nekünk. A holnapi cél, ott lent van az óceán, és akkor látjátok, itt vagyunk a felhőkbe benne. Megpróbálunk valami olyan utat keresni, mert nem lesz egyszerű, megpróbálok ráközelíteni nektek. Ez itt végig egy hegylánc vonulat. Nem látszik így, nem tudok jobban rámenni, de megpróbálunk holnap egy ilyen túrát teljesíteni, legalábbis, hogy valameddig elmenni és lejutni az óceánpartra. Bebújtunk a sátorba most már. Nagy kabátba, hálózsákba. Ervin barátom. Én most magamat nem tudom mutatni. De remélem elhiszitek, hogy itt is idő van. Hálózsák, nadrág, zokni, 2 pulóver, meg egy kabát. Nincs meleg. Hát reméljük, hogy azért átvészeljük valahogy az éjszakát, mert itt még az is lehet, hogy 0 fok alá esik a hőmérséklet. Látjátok, gyerekek? Elmentünk egy pár lépést, meghallottuk a vízcsobogást ismét, és itt most megy egy út, reméljük, hogy itt a vízfolyás mellett tudunk végigmenni. Majd meglátjuk. Reménykedünk benne, hogy most már jó irányba vagyunk. Így lassan 3-4, nem is tudom hány napja, 3 napja, 4 napja vagyunk úton. Mert itt össze azt sem tudom, milyen nap van. Meg kell nézni a telefonon. De igen, aki erre üti a fejét, az legyen nála mindig tartalékvíz, mert ki tudja, hogy mikor talál. Nekünk ez a 3. vagy a 4. napunk, és most látunk először vízfolyást itt a hegyekbe. Lassan megérkezünk az óceán partjára. És még egy pár kilométerünk van. És akkor megpróbálunk egy olyan helyet keresni, ahol nem háborgat minket senki. De mégis van közel egy büfé, vagy egy kávézó, vagy bármi. Aztán megpróbáljuk a elkövetkezendő pár napot úgy tölteni, hogy végig az óceán partján sétálva eljutni más városokba, falvakba is. Kell egy ház lent az óceán partján, majd ha végleg visszavonultam.
Ó, kell egy ház, lent az óceán partján, majd ha végleg visszavonultam. Megérkeztünk az óceánhoz. Itt sajnos szembesültünk vele, hogy itt nem tudunk sátrat állítani ezeken a nagy sziklákon. De úgy néz ki, hogy egy 2-3 kilométerre van még egy kis város, egy kis strandrésszel. Úgyhogy ma időnkben még belefér, megnézzük. De gyerekek, ez ahogy ez a hűvös, óceáni, sós szél a pofámba vág. Te leírhatatlan. Istenem, el sem mennék haza innen, hanem ha tehetném. Komolyan. Gyönyörű, csodálatos. A Jóistennek megköszönjük, hogy itt lehetünk. Morajlik a tenger nagyon, már voltunk bent, jó megmostuk magunkat. Nagyon hiányzott már ez a fürdés. Rengeteg rák van, rengeteg hal van. De itt ezen a sziklás partnál itt nem nagyon lehet bemenni. Itt bemész egy pár métert, akkor is nyakon vág a víz, úgyhogy igazság szerint ez nem az a kimondott strandpart, de nekünk tökéletesen megfelelt ahhoz, hogy egy kicsit lemossuk magunkat így 2 nap után, vagy 3 nap után, mert csak ilyen macska mosdásaink voltak. Úgyhogy nagyon jó. Nagyon jó, gyerekek. Kurva, nagyon meleg van. Kellemes szél fúj. Hát kitartást otthon a hidegbe. Kicsit csalódás volt a mai napunk, megbeszéltük a buszsofőrrel, hol akarunk leszállni, és hát fölhozott minket a hegyre, baromira nem oda, hova mi akartunk, azt mondta, itt a végállomás, szálljunk le. Úgyhogy most az van, hogy iszunk itt egy kávét, megnézzük a térképet, azt el kell induljunk valamerre, mert egyrészt az idő is szorít, mert most már azért délután van, másrészt meg azért valami alvóhelyet is kell keresnünk. Mindegy, az a lényeg nekünk, hogy vasárnap délutánra valahova leérni vagyis hát nem vasárnap délutánra, pontosan el kell menjünk Santiagoig. Aztán majd ott meglássuk, hogy onnan mikor megyünk fel a repülőtérre.
Bejelentkezünk, utolsó nap a szigeten. Megtaláltuk a szállásunkat. Itt a sziklák alatt dobjuk föl majd a sátrakat. Már itt megvárjuk, már nem megyünk innen sehova. Mai nap jöttünk egy 25-30 kilométert körülbelül. Igaz busszal, de hát idáig el kellett a busz megállótól is jönni. Ez sincs közel azért. Hát igen, ennyi. Utolsó éjszakánk lesz itt. Holnap reggel megyünk föl a repülőtérre, és holnap késő délután repülünk Gran Canariára, és onnan szerda éjjel haza. Elérkezett az utolsó sátras esténk a szigeten. Itt vagyunk sátorba. Itt leszünk még ma éjszaka. Holnap felkerekedünk, elmegyünk a röptérre délután, és átrepülünk a Nagy-szigetre, Gran Canariára, ahol eltöltünk még egy napot, és utána go haza. Csókolunk mindenkit, sziasztok!